Köszöntöm Önöket, illetve köszöntelek titeket a Pszinapszis 2006 következő előadásán. A nevem Költő András, és a Pszinapszis egyik szervezője vagyok, és nagy örömmel szolgál, hogy bemutathatom Önöknek, bemutathatom nektek Bagdi Emőke professzorasszonyt, a Károli Gáspár Református Egyetem Pszichológiai Intézetének igazgatóját. Aki az álomelemzési utakról és az álomszimbolikáról fog tartani nekünk egy előadást, Álmaink jelentése nyomában címmel. Személy szerint azért örülök nagyon ennek az előadásnak, mert nagyon érdekel az álmodás, és azt hiszem, hogy nem foglalkozunk eleget azzal, hogy mit jelentenek tulajdonképpen az álmaink, de nem szeretném tovább húzni az időt, át is adnám a szót a tanárnőnek, kérem, tartsa meg előadását. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm az itt megjelent jövendő kollégákat, akik érdeklődnek az álmaik iránt, és mindazokat, akik biztosan remélik, hogy ma megtanulunk együtt álmokat elemezni. És hát bizony egy kicsit bele fogunk tanulni. Mert ne csak magasról nézvést közelítsünk az álmainkhoz, ahogyan én megtapasztaltam, beleértve persze, hogy mindig minden pszichológus vagy jövendő pszichológus saját magát kérdezi először, ha egy kérdést fel akar tenni, kíváncsi vagy te az álmaid jelentésére? És akkor azt mondom, igen. És azt hiszem, ha itt megkérdeznék bárkit is, mindenki azt mondaná, igen, én is kíváncsi vagyok az álmok jelentésére, függetlenül attól, hogy ki milyen véleményen van, tudományosan milyen háttérrel rendelkezik az álomelemzésre vonatkozóan, a kíváncsiság bennünk van, és egyfajta olyan hit is, reménység is, hogy nem lehet, hogy a lelki életben valami csak úgy kóboroljon az ember tudatában, agyában, amikor alszik, aminek ne lenne valami haszna. És az jutott eszembe így az érdeklődést illetően, hogy mennyire mélyen át vagyunk itatva az álom jelentése iránti kíváncsisággal, hogy amikor Heisenberg meglátogatta Bohrt, jó barátságban voltak Niels Bohrral, és látta, hogy Bohrnak ki van egy patkó, szerencsepatkó szögezve az ajtajára, azt mondta, jaj, kedves barátom, hát te hiszel ilyesmiben? És erre azt mondja, tudod, alapjában nem hiszek, de azért biztos, ami biztos. Na most ezért valahogy talán az álmainkkal is úgy vagyunk, hogy még aki itt emelkedetten úgy ül itt, hogy azt mondja, na hát én már vagyok olyan differenciált ember, hogy hát én nem hiszek az álmaim jelentésében, de azért meghallgatom, hogy mit mondanak, biztos, ami biztos. Hát szóval akkor induljunk el úgy a biztos, ami biztos útján, hogy valami hadd jöjjön ki belőle közös hasznunkra, és elhatároztam, hogy egy olyan utat fogunk követni, ahol szerkesztünk is álmokat, hogy megtanuljuk, hogy csinálja a lelkünk, hogy csinálja a lelki rendszer az álmokat, és milyen gazdaságossága van a lelki életben az álmoknak, amelyek éjszakai nyugalmunkat kvázi olykor megtörik. Na most minden ilyen előadáson van egy kötelező rész, amit én ilyen picikére fogok csak összezsugorítani, hogy tudnilik az alvás, ugye az egy olyan történés, aminek megvan a szabályos, fiziológiailag, élettanilag követhető minden mozzanata, mikor, miért, hogyan álmodunk, hogyan alszunk, és az alvásba hogyan ékelődik be az álom. 5-6. Alvásciklus, tudjuk, hogy van a felületes alvás, ahogyan elkezdünk ugye az alvásba belemerülni, egy egészséges ember 8-10 perc alatt ebbe a szendergés és felületes alvás stádiumába tud kerülni, aztán jön a közepes mélységű alvás, és aztán jön a mély alvás, és aztán jön a paradox alvás, amikor valami különleges dolog történik. Mi is történik? A testünk izmai, mint egy lebénulnak, pegyhütté válnak, ugyanakkor a gyors szemmozgások, innen a remfázis elnevezés, gyors szemmozgások indulnak, és ilyenkor indul be, amit már Ernst Kretschmer ezelőtt 150 évvel képsor gondolkodásnak nevezett, ilyenkor indul be az álomképképzés, ha ilyenkor fölébresztik az alvót, akkor álomtevékenységről számol be, elmondja, hogy mit álmodott. Szóval innen kezdve, hogy mi tudjuk, hogy ahogyan a reggel felé közeledünk, úgy egyre felületesebbé válik az álom, a mély alvás, ugye rövidül, felületesedik az alvás, viszont az álmodás sűrűsödik. Hát most akkor ide kukkancsunk be, hogy mi történik a REM fázisban. Milyen különleges, hogy a képtudat, a képgondolkodás
olyan sajátosan szerkeszt és rak össze képeket, hogy annak általában a mi tudatos tudatunknak, hogy úgy mondjam, a professzor, kritikus professzor agyunknak a szemlélete és értékelése szerint, bocsánat a kifejezésért, olykor hülyeségnek van címkézve. Nagyon sokszor hallottam ezt, betegektől is sokszor hallottam, én egy olyan hülyeséget álmodtam. Miért? Mert a kritikus és ítélő tudat azt mondja, hogy mindaz, amit álmodunk, az a kép éppen azért, mert nem kézenfekvő az értelme. Mit üzen? Mi a jelentése? Ó, hát ezt nem tudjuk. És éppen azért, mert a képgondolkodás törvényszerűségeit soha nekünk senki meg nem tanította, ott állunk tudatlanul, és körülbelül úgy vagyunk, mint az az analfabéta, akit nem tanítottak meg olvasni, és mik ezek a krikszkrakszok? Hát ha nem magyarázták el, hogy micsodák, akkor azt mondom, hogy értelmetlen. Mi felhasználjuk a rövid kis időnket arra, hogy megértsük azt az idegrendszeri mechanizmust, amely hihetetlen bölcsességgel három világ között teremt összhangot, és ebben a három világban, három egységben maga a kép, szerkesztés, mint a jobb agyféltekének a különleges tevékenysége, óriási rendező és egészségmegőrző szerepet tölt be. Azt tudjuk, mert ez fiziológiailag bizonyított, hogy amikor a REM fázis van, akkor a jobb agyfélteke aktivitása fokozódik. Hát mind tudjuk, de ha nem tudnánk, mert már elfelejtettük volna, most van a pillanat, hogy gyorsan fussunk végig a három világ, három nagy rendszer működésén és kapcsolódási pontjain. Bal agyfélteke egyik világ, jobb agyfélteke másik világ, és a test, amelyben lakunk, de hát ez a test mi magunk vagyunk, a működő test a millió automatizmusával, és azzal, hogy mind tudjuk, és ez nem szorul magyarázatra, hogy a legfelsőbb vezérlő rendszerből történik neurohumorálisan, vagyis idegrendszeri és hormonális rendszeri irányítással a testi folyamatok szabályozása. De most nekünk valami különleges dolgot kell együtt megértenünk, és egészen világossá tennünk, hogyha én azt mondom, mit tud a balagyfélteke? Mit tud? Beszél, ott van a beszédközpont. Nyitott szem. Kifelé figyelő tekintet, a világra irányulás, mindent megtudni a világról. Az általános, a specifikus éberségi szint, béta tevékenység élénk, kifelé figyelő. Ne felejtsük el, nyitott szem, kifelé figyelés, a világra irányuló érzékszervi antennák, fölfogni a világot, bevinni a világot. Igen, ez a tudatos tudatnak a dolga, a bal agyfélteke dolga, és még ha van valaki is, aki esetleg azt mondja, jaj, egy picikét elnagyoljuk a dolgokat, fő vonalaiban valóban ez a dolga a tudatos tudatnak, a bal agyféltekének, amely számol, ír, olvas, amely egyedül időtudattal rendelkezik. Hát a jobb agyféltekének, az úgynevezett érzelmi tudatnak nincs időfogalma. Fogalma sincs az időről, nem is az szerint raktároz. Nem érdekli, hogy mi mikor történt, mert nem olyan időrendben rögzíti az eseményeket. Azon kívül az, hogy valaminek oka meg okozata van, nem törődik vele azért, mert egy egészen más gondolkodási rendszerben gondolkodik, de nézzük, hogy hogy gondolkodik a bal agyfélteke. Logikusan, racionálisan, a valóságtörvényekhez kell igazodni, ami több tudja is a valóságtörvényeket. Tehát az a dolga, hogy a világ felé képviselje azt az entitást, akik mi vagyunk, a személyiségünket. Na és akkor azt is tudjuk, hogy van egy előkelő pályarendszer, corpus callosum, kérgestest, amelyen át, mint a hídon, ide és oda áramlanak az információk, és van a mi csodálatos jobb agyféltekénk. Hát ha azt mondhatjuk, hogy az intellektuális folyamatok, a racionális, a tudatos, az absztrakció, az elvonatkoztatási képesség, hogy valamit magasról tudunk értékelni, rátekintünk, és úgy tudjuk átfogóan értékelni, hogy absztrahálni tudjuk, ez a bal agyfélteke dolga. Na de mit csinál a jobb agyfélteke? Egyre közelebb kerül ahhoz a kicsi lényhez, aki vagyok itt benne, mert ő meg a befelé figyelő tudat. Az a különleges működőképességének a csúcsán az a különleges képessége, hogy befelé figyel. Hogyha azt a metaforát használnánk most, és jogos a használata, hogy van egy férfi agyrészünk, egy férfi tudatunk, és van egy női tudat. Ez a női tudat az emocionális folyamatoknak az irányítója, limbikus, talamikus, és így tovább. Nem is részletezem agyfiziológiai vagy funkcionális szempontból, pusztán a féltekei folyamatok szempontjából a jobb agyfélteke az érzelmi tudat.
Az, amely különleges képességekkel rendelkezik, például, hogy ugye nem beszél, csak a balagyféltekén keresztül, de mégis ki tudja fejezni magát, és különböző érzékszervi csatornákon tudja magát kifejezni, egészen csodálatosan, de legfőképp és elsősorban a kép a saját nyelve. Vagyis kép képileg elképzelni, elgondolni, a képtudat minden, ami kép, de a kép soha nem önmagánvaló, a kép mindig valami konkrét, a kép valami konkréthoz közelít, a képe ennek az asztalnak valami konkrét, szemléletes, és ezért, mivel konkrét, szemléletes, ezért érzékletes is, amit látok, az olyan konkrét és valóságos, hogy meg tudom ragadni, tehát van vele kapcsolatban tapintás élményem, meg tudom szagolni, ízlelni, ha éppen valami olyasféléről van szó, és tudjuk, hogy a világ megismerés a létünk kezdetén, mint az összes érzékszervi csatornán befogadjuk a világot, mindent megnyalunk, megszagolunk, megérintünk, és így tovább, és így lesz belőle valami belső reprezentáció, valami, ami egy dolog, ami jelent nekünk valamit. És amikor arról beszélek, hogy jelentések, akkor a pszichológiának a királyi magaslatain járunk, mert mit számít ez az asztal önmagában, de rögtön számít, ha jelentése van a számomra. És ezért a világ jelentés. És a pszichológiának számomra az egyik legfontosabb alaptétele, hogy jelentés, mert egy dolognak és egy személynek üzenete van, jelentése van, fontos vagy nekem. Miért vagy fontos? Mert van valami kapcsolatunk, és a kapcsolat valami konkrét, valami olyan, ami a létünk kezdetén, és így épít a sémákat, Isten őriz, hogy Piaget elméletét elmondjam, de annyit azért hagyd mondjak, hogy a létünk kezdetén szenzomotoros sémák, megérzem, megszagolom, megízlelem, megtapasztalom, kezembe fogom, és így tovább. Vagyis olyan sémákba fog beágyazódni, például ez az asztal, hogy lesz egy alapjelentése, szenzomotoros, de ettől sokkal több is lesz, és már írom is azokat a sémákat, amik érzelmileg nekem jelentenek valamit. Mert ha ezen az asztalon az én anyukám mindig ide tette nekem, és ide teszi azokat a finom falatokat, amikért ide jövök, akkor különleges érzelmi jelentése lesz rögves, mert én tudom, hogy nekem jó lesz, ha oda megyek, ez az asztal nekem már sokat fog jelenteni. Éppen mostanság, amikor bubánatos vagyok, mert összetört az a fotel, ami még gyerekkorom fotelja volt, és én cipeltem, ahányszor költöztem, azt az ócska fotelt mindig vittem magammal. Miért? Hát mit ér az a fotel? Semmit már ki kellene dobni. De nem tudok tőle azért elszakadni, mert érzelmi jelentése van. Röviden szólva, mind vannak ilyen különös érzelmi jelentésű tárgyaink. Ha az átmeneti tárgyaknak nevezett kis macikat, meg ilyesféléket, ha rágondolunk, ugye, hogy mindenkinek van valami kis szőrös állatka, és itt az átmeneti tárgy, ugye milyen jelentős? Ki ne most, mert tönkre teszed a gyerek lelkét. Ugye, hát tudjuk, a tárgy, mert a jelentés maga. És a jelentés hol íródik? A konkrétban, az érzékletesben, a megfoghatóban, aminek illata van, íze van, zamata van, szépsége van, érintés élménye van. Egy ölelésre gondoljunk, amiben minden érzékszervi csatorna kinyílik, mert a konkrétban ez benne van. És már ott is vagyunk az élmény fogalmánál. Mert a jobb agyfélteke különleges abból a szempontból, és innen jön az az összefüggés, amit ha megértünk, akkor megértjük, hogy micsoda fantasztikus lelemény az álmodás. Hogy micsoda egy kreatív történés, hogy mi tudunk álmodni. Miért is? Mi van a jobb agyféltekében? Ugye azt mondtam, összes érzékszervi csatornán mindent befogad azon keresztül, hogy valamit látok. Vagyis, hogy az élmény maga, átélek valamit a maga konkrét valóságában, érzékletesen, szemléletesen, és így tovább. Vagyis egyszerre van izgalmi állapotban a látó szemem, amin befogadom a valóságot, és a tapasztaló érzékszervi csatornám, minden, hát természetesen nem egyforma intenzitással és aktivitással, de a konkrétban mindig benne van a milyen érzékszervek. Látok, hallok, voltak épp még ide vehetném azokat a érzelmi megmozdulásokat is, amik a zsigeri sima izmaimnak a mozgásai. Hát most egy picikét muszáj azért erre kitérnem, nehogy már rébuszokban beszéljek. Honnan tudod, hogy szorongsz, ha szorongsz? Mi üzeni azt neked? Valahonnan tudod, igaz? Hát persze, összeszorul a gyomrom, a nyelőcsövem, és így tovább. Mondhatnám, még sorolhatnám, a testem összeszorultsága, szorongása például, az izmok összeszorultsága üzeni akaratlagos izomcsoportok, akár az is. Például ugye nekünk nőknek a nyaki tarkó izom különleges feszültsége, ami a szorongás hordozója, de ugyanúgy a zsigereim is.
a zsigereimmel különösebben akaratlagos viszonyban nem lépek, bár lépnénk és a kultúrában benne volna. Most meg is fogjuk érteni, hogy hogy tudunk kapcsolatba lépni. Automatikusan van együtt magával az élmény érintéssel, az érzelmi jelentés kiformálódásával, megszületik az érzelmi üzenet, hogy ez hogy hat rám, milyen nekem, milyen a jelentése, és abban a pillanatban, mint egy hatalmas zenekarban, a test minden egyes szerve a felső ítéletnek megfelelően úgy reagál, ahogyan föntről vezénylik, ezért azt is mondhatnám, hogy a konkrét élményteli helyzetekben a mi érzelmi tudatunk, jobb agyféltekénk, mint a marionett olyan módon a látvány élmény hatására berezgeti meg, megmozdítja a zsigereimet, akár akarom, akár nem akarom. És ezért ez az együtt játszás, ez a tökéletes összhang, ami jobb agyvélteke és a zsigerek és a testi folyamatok között van, ez az egyik nagyon-nagyon fontos alapja is, hogy az álmodásban mi a csuda történik, hogy én pontosan képeket rakok össze, hát már azért is, mert amikor a bal agyfélteke elszenderül, és az aktivációs szint csökken, az agyi éberség csökkenésével pontosan tudjuk, alfa, téta tevékenység, mikor következik be az, hogy egyidejűleg miközben a bal agyfélteke, ami tudós agyunk, hat pihenjen, elszenderül, aktivizálódik a jobb agyfélteke, ami álmodó tudatunk, és a jobb agyfélteke elkezd dolgozni. Hajdan volt egy olyan reklám, nem tudom, valaki még ismeri, míg ön alszik, addig a mi dolgozik. Most nem tudom, hogy valaki emlékszik-e rá, de inkább akkor nem is mondom, egy nagyon mókás összefüggés, míg ön alszik, az a bizonyos gyógyszer dolgozik és megteszi a maga hatását. Tehát én meg azt mondom, míg ön alszik, a jobb agyfélteke ilyen szorgosan dolgozik. A professzor agyunk alszik, a jobb agyfélteke pedig dolgozik, és mit csinál? Nagyon szereti azokat a helyzeteket, és ez az ő csúcson működésének a titka, ha a figyelem befelé irányul. Nem kifelé, befelé, saját magunkra figyelni. És amikor elaludtunk, a tudatos tudat már kikapcsolt, akkor a jobb agyfélteke, Piaget azt mondta, egocentrikus asszimiláció állapota áll be. Vagyis egy öntörvényű, senki nem szól bele, és semmi nem tud beleszólni a jobb agyféltekének abban a megváltó működésébe, illetve természetesen beleszólnak külvilági ingerek, de ő rögtön a maga nyelvére fordítja, rögtön nem hagyja ám, hogy a külvilági zajok és ingerek fölébresztenek, rögtön a maga nyelvére fordítja, és már álmodok is valamit képbe áttéve. Miért? Mert ő képileg dolgozik, képileg, és gondoljuk el, és most csak egy metaforába tudom röviden elmondani, mert nem az álomnak az egészség megőrző funkciójáról kell itt most beszélnem, hanem hogy hogy csináljuk az álmokat. De annyit azért hagy mondjak el, hogy a tudásunk mai szintjén világosan látjuk, bal agyfélteke éberségi szintje csökken, jobb agyfélteke éberségi szintje növekszik, illetve a működésben egy fokozott aktivációs szint áll elő, jön a REM fázis, és akkor képi áttételek történnek, hogyan is, hogy a test felül minden, hisz tudjuk, hogy milyen marionettes, milyen szoros oda-vissza összefüggés van a testi folyamatok és az élmények között. Képzeljük el, ezt a metaforát hadd használjam, anyuka, este, a papa már alszik, és akkor körülnéz a lakásba, és azt mondja, ezt a dzsuvát, ami itt van, hát rendet kell csinálni, és akkor zoknit a zoknival, összepárosítva és itt rendet rak. Körülbelül így kell elképzelnünk a jobb agyféltekének azt az éjszakai aktivitását, amivel rendet csinál, összeszedi a testből a kóborfeszültségeket, amivel ha együtt lennénk éjszaka, nem is tudnánk nyugodtan aludni, de reggel, ha fölébrednénk, és nem tudnánk ezt a képi áttételt élvezni, hogy tudnilik az összeszedett feszültségek szépen úgy kerülnek be a helyére, hogy a saját gondolkodási rendszerébe szépen beteszi a fiókos szekrénybe, oda, ahova való, nem lesz ott rendetlenség. De hogy raktároz? Hasonlót a hasonlóval. Egy pár szokni, ami összetartozik, összetartozik. Miért? Mert a jobb agyfélteke szerkesztésének a módja analógiásan gondolkodik, és ennek van egy varázsszava. Milyen az analógiás gondolkodás? Hasonlító. Mi hasonlít mihez? Mivel nincs időfogalma, nem úgy rakja el a dolgokat, mint a bal agyfélteke, hogy időrendbe, hanem egyszerűen a hasonlóság mentén, de milyen hasonlóság mentén? Formai, alaki hasonlóság mentén? Majd meglátjuk, hogy Freud hogy gondolkodott erről. Mi azonban gondolkodjunk úgy, ahogy a tudomány üzeni, a hasonlóságban döntő a jelentés. Valami
ugyanazt jelenti nekem, ugyanolyan jelentés, hasonlót a hasonlóval, és így aztán a hasonlóknak az egymásra helyezéséből egy érdekes építmény, ami energiarendszerében is összetartozik, egy érdekes építmény születik, egy sűrítmény, egy olyan sűrítmény, amelyet szimbólumnak nevezünk. Vagyis a szimbólum maga képsűrítmény. Milyen képsűrítmény? Hasonló emocionális jelentésekből összeálló élményegységeknek az összeragasztott egysége, ami sűrítmény. Egy kép soha nem csak annyit jelent, amennyit, hanem kinek-kinek személyes történetében mit jelent az. És akkor tényleg a jelentésekbe tudunk csak gondolkodni, és rögtön kibomlik előttünk egy olyan világ, ahol látjuk jobb agyfélteke, amelyik analógiásan gondolkodik, eleve csak úgy kérdezhetek rá a jobb agyféltekére, hogy milyen ez, mihez hasonlít, mire emlékeztet, mint a Rorschach instrukció, akik itt vannak, Rorschach tanítványaim, vagy Rorschachot tanuló tanítványaim tudják, ez a projektív tesztekben a fontos kérdés, mire hasonlít, mire emlékeztet, milyen is ez? És a hasonlító gondolkodás, az analógiás gondolkodás az, ami egyszerűen hozzáférhetővé tesz, így gondolkodik a jobb agyfélteke hasonlítással. És az érzelmi jelentőségek mentén, hát ha én tényleg komolyan veszem, hogy a pszichológia jelentésekkel dolgozik, akkor oda kell mennem kinek-kinek az élmény egyéni jelentéséhez. Persze elfogadhatom, csak egy példát mondok, hogy van egy olyan kép, hogy fába vésett szív. Ugye mind értjük, hogy mi az általános, közös kultúra specifikus üzenete? És Jung azt mondja, igen, ezek az anagogikus szimbólumok. A kultúra megtanítja. Ekkor vagyok, már tudom, mert mondják, mert megtanítják. Magamtól nem tudnám, de megtanítják, és ezért vannak közös szimbólumaink. Akkor ez azt jelenti, hogy minden szimbólumunk közös lenne, és itt jön az, amit ma a tudomány letette a voksot mellette, és a gyakorlat is, és a terápiás gyakorlat is ugyanezt követi. Egy képnek a jelentése mindig egyéni, legalábbis ha a használt, akarjuk igazán kimeríteni egy képnek, akkor mindig abban kell gondolkodnunk, hogy egyéni jelentésrétegei vannak. De hasonlítással tudok hozzáférni, mint ahogyan a lapokat szétszedem, amik egymásra vannak rakva, úgy csak hasonlítással tudom, milyen ez, mihez hasonlít, mire emlékeztet, és még milyen, mikor éltél át hasonlót, stb. Most csak kifutottunk egy olyan irányba, ahol megértettünk, vagy legalábbis nagyon bízom benne, hogy azt sikerült elmondani, hogy a bal agyfélteke teszi a dolgát kifelé a világ felé, a jobb agyfélteke meg a belvilág felé. A belvilág felé, és minden olyan pillanatban, amikor a bal agyféltek egy picikét lazsálhat, mondjuk utazom a villamoson, és úgy ráz a villamos, meg egy kicsit monotón az inger környezet, rögtön jön egy csöndes kis átállás, bár észreveszem, mindenféle képek bukkannak föl, a képek először csak olyan szanaszétek, aztán elkezdenek kicsit összeállni, fantáziálgatok, és általában a fantáziaképekkel együtt már megjelenik valami áldott jó, úgynevezett elaboratív hatás, mert már a képek meg tudják tenni azt, amit a valóságban nem tehetek meg, csak a hasznosságára szeretnék a képgondolkodásnak utalni. Itt vagyok a valóságban, és itt mondjuk valaki nagyon megalázott engem. Aztán megyek haza nagyon búval bélelten, hogy mi történt velem, és akkor egyszer csak úgy fölbukkan előttem az illető képe, ahogy fekszik egy ravatalon, én meg ott állok mellette kélyes mosolyjal, hogy na neked aztán beadott az élet. Na most ugye milyen, erre ugye azt mondhatják, hogy hát micsoda, hát nem illik egy kultúrlénynek ilyen gondolatokat, ilyen elképzeléseket. Igen, hát pont ebben áll a lelki élet haszna, hogy bizonyos olyan képi áttételekkel már is feszültségeket tud lecsapolni. És már egy picikét könnyebb, ha csak elmosolyodom azon, hogy micsoda, hát mit gondoltam én el, jaj, de szégyellem magam, hát én azért rendes ember vagyok, nem kívánom a másik halálát. De az a megváltó pillanat, mikor láttam a ravatalon, mégiscsak egy csomó feszültséget elvitt. És ugyanígy van a képi áttételekkel, hogyha gondoljuk csak el, a testben az egy élményhez tartozó sok-sok feszültség át tud kerülni egy képbe, és a képi áttétel, úgy is nevezi a pszichológia, képi elaboráció. Feldolgozom azzal, hogy képi áttétel sorsára juttatom. Már most akkor azt hiszem, nyugodtan indulhatunk ebben a rendszerben úgy, hogy van valami, amit a tudatos tudat művelés tud, van valami királyi, különleges, ami mikor alszom öntudatlanul, akarattalanul,
a jobb agyfélteke csodálatos működése következtében, mint rendező elv érvényesülni kezd, és így bizonyos testi feszültséget, vagy bizonyos lelki, amiket behordtam a mindennapok salakját a tudatomba, és akkor elindul valami olyan gazdaságos mentálhigiénés ténykedés, amit tud a jobb agyfélteke, hogy tudnik áttesz képbe, de nem csak egyszerűen egy képbe áttesz, de hogy tesz át képbe? Na mi most mindjárt megcsináljuk azt, hogy hogy tesz át képbe, jó? Hogy lesz például egy gondolatból, amivel elszunnyadok, hogy a csuda vigye el, és nem mondom kicsit drasztikusabban, de a lelki életben nem ilyen szalonképesen beszélünk, mint itt most én, hanem nyersen, nyersen. A stílusunkben, a lelkirendszerben, ezzel már mi így vagyunk, akármilyen kultúrlények vagyunk, a belső folyamatok nyelve kicsit alacsonyabb színvonalú, azt tudnám mondani. Tehát beviszek én az álomból valami olyan gondolatot, és lehet, hogy éppen egy kint, egy szerencsétlen helyzetet, amivel elszunnyadok, viszem be a gondolatot, és itt már is egy álomelemzési rendszernek a logikája mentén fogunk haladni. Van egy gondolat, valami olyan, ami bánt, egy gondolat bánt engem. Szóval bánt a gondolat, és beviszem be önkéntelenül, mert hát aludni csak el fogok tudni valahogy. És akkor egyszer csak, ugye benn az álmomban, jön az álomkép, benn az álmomban valami történik. Egy különleges sztori, ami nem értem. Mi ez, ami itt benn zajlik? Egy gondolatot bevittem, és lesz valami, csak éppen az a baj, hogy ő a professzor fogalma sincs, nem érti ezt a nyelvet. Mi több, mi se tanultuk meg, nem értjük a nyelvet, reggel fölébredek, és azt mondom, nem elég, hogy tele vagyok gonddal, én olyan borzalmasakat álmodtam, ki vagyok merülve tőle. Hát ez biztos, hogy nagyon ártalmas, mert én olyan fáradt vagyok, és itt pedig nem erről van szó, hanem az álom maga már nagyon-nagyon sok mindent megtett és különleges gyógyító úton, de először kell tudnunk azt az utat követni, hogy hogy lesz egy gondolatból egy kép. Akkor most nézzük meg, csak úgy lehet, hogy egy velünk történt dolog az élményegység. Annak van képe, annak van hangja, történik valami, ugye hang, minden érzékszervi csatornának az élményanyaga hozzátevődik. Mégpedig még egyszer vegyük, csak hogy a kép, a hang, a mozgás, mondjuk, az érzelmi állapot, a szag, az íz, milyen érzékszerve? Tapintás, ugye hő. Tehát az összes érzékszervi csatornán valahogyan lesz egy kifejeződése, és így lesz együtt egy élményjelentés. Vegyünk egy nagyon absztrakt kifejezést. Most mindjárt át is fogjuk tenni, azt csináljuk, amit a jobb agyfélteke magától tud, senki se tanítja rá, de tudja. De akkor most nézzük meg, valami nagyon-nagyon elvont fogalmat próbáljunk meg. Ilyen egyszerűen csak egy fogalommal tegyük ezt meg. Mondjuk már valami nagyon elvont fogalmat. Jó? Élet. Élet. Tessék, rendben van. Akkor az élet. Ha megjelenne képben az élet, mint olyan, milyen szint adnánk neki, és milyen alakja lenne? De dobjuk be magunkat, játék, hát játszani tudunk, hát remélem nem felejtettük el, hogy kell játszani. Szóval az élet. Hát egy valami, például, és jó hangosan, és dobjuk be, és felépítjük itt, legalább egy életképet megcsinálunk együtt. Tehát, hogy lenne? Piros, meg igen. Már most a bedobott színekből látjuk, hogy megjelenik rögtön a teljes színkép előttünk annak minden színárnyalatával, talán a szivárvány minden színével, és ez így van jól. És ha mi így átteszünk képbe, és próbálunk megvalósítani valamit, ami nagyon elvont, és konkrétá, érzékletesé, szemléletesé akarjuk tenni, vegyük már észre, csak azt tesszük, amit a művész ember tesz, akinek van egy gondolata, és akkor azt például lefesti. Vagy nézzük csak végig, hogy milyen művészeti csatornákon tudok, nem szavas úton, de mégis hihetetlen érzelmi jelentőséggel üzenni a másik embernek. Hát ez az álomnak is a nyelve, ezek az álomnak azok a regiszterei, amiben dolgozik, amiben a művészet is dolgozik. A vizuális művészet, a festőművészettel, a hangcsatorna, ugye a zeneművészettel, a kineszéziás, a mozgáscsatorna, a táncművészettel és a kifejező művészetekkel, nem is beszélve a Gusztáv
gustátoros, olfaktoros, hát ugye az íz és a zamat és az illat, hát ugye ez a szakácsművészet együttes gyönyörűsége, a tapintás érzéklet, ami ugye a szobrászművészethez, mert nem csak vizuálisan megjelenít, hanem térben is ábrázol, még mit hagytam ki? Azt hiszem már más érzékszervi csatornát nem hagytam ki, de az összesnek megvan a művészeti megfelelője. És ez az álmodó vagy művész tudat. És amikor egy művész egy absztrakt képet fest, mondjuk odaírja, hogy az életkép. És akkor azt csinálja, mint amit mi most csinálunk, tehát ezernyi szín, adunk neki valami formát. Van hozzá kedvünk, hogy formája legyen? Vagy milyen legyen? Vagy csak a színeknek valamilyen topzódó egymásba olvadása? Vagy hogy csináljuk meg az életképet? Mert mi most szerkesztünk, de pont úgy, ahogy a jobb agyfélteke szerkeszt. És ahogy például önkéntelenül egy festőművész az ihletett állapotában szerkeszt. De már azt is tudjuk, hogy ihletett állapot egyenlő, nem a balagyfélteke ébességi szintjével kifele figyelni a világra, hanem egy módosult, befele figyelő, egy csökkent ébességi szintű tudatállapottal hagyni, hogy a mélységből, azok a testből érkező, mint az álomban is, zsigeri és mindenfajta vegetatív üzenetek jussanak valamilyen képi vagy valamilyen művészi csatorna kifejezési szintjére. És az ihletett állapot, ez a módosult tudatállapot, ez a bizonyos relaxált éberséggel módosult tudatállapot, amiben a jobb agyfélteke csodálatos produkciókat tud csinálni. Amit a művész csinál, azt csinálja a mi művész agyunk éjszaka, amikor álmot szerkeszt, de azért folytassuk már az élet, hát az életnek milyen hangokat adnánk az élethez, milyen hangjai legyenek az életnek, mi az, ami milyen regiszteren szóljon. A madár csicsergés. Pilinszky János azt mondta, és milyen igaza volt, ez, amit tud a művész tudat, egyszerre szólnak valamennyi nyelven, mert ezt mindenki érti, látja azt a képet, lehet, hogy úgy nem érti azt az absztrakt képet, mit akart kifejezni a művész, mi több megkérdezzük a művészt, mit akartál kifejezni, és azt mondja, hát majd gondolkodom rajta, majd megmagyarázom, miért, mert az ihletettség azt jelenti, hogy a tudatos tudat háttérbe szorult most csak az, ami bennünk van a mélységekben, és hát természetesen már olyan könnyű a tudattalan vagy a nem tudatos fogalmát ide hozni, jobb agyfélteke érzelmi tudat, analógiásan gondolkodik, hasonlító módon szerkeszt, összerak hasonlót hasonló, sok mindent ki tud fejezni, és így megjelenít, és ez a megjelenítő tudat az, ami lényegében az álmodó tudat, amely mint a hangya szorgosan dolgozik, de ez módosult tudatállapot kell. Ráadásul az álomkép reme fázisában olyan erősen, specifikusan módosult a tudatállapot, hogy az éber tudathoz hasonló folyamatok, de hol zajlanak a jobb agyfélteke éberségi szintjén elsősorban. Tehát észrevehetjük, van éberségi szint, mert tudjuk, hogy a REM-fázisban érdekesen éberek vagyunk, de hogyan? Nem kifele figyeléssel. Kaptam egy táblát, hogy fél idő, és megrettentem, hogy fogom tudni, de ezen a modellen az összes álom elemző elmélet végig vihető, egyszerűen, áttekinthetően, könnyen megértjük, hogy dolgozunk a álom képeknek a megértésével. Nos, tehát maradjunk abban, hogy már az életet így tovább nem fogjuk felépíteni, de tudnánk hozzá valami mozgást. Ha például egy obzsét a művész itt csinálna, az élet, ez az obzsé, egy tárgy, amit itt kiállít, ami így leng, úgy leng, ilyen-olyan formája van, színe van, és így tovább, és ő odaírja, hogy ez az élet maga. Mert számára ezen a kifejezési csatornán így jelent meg. És hogy lényegében absztrakt fogalmat akartam áttenni, a megjelenítés absztrakt, mondhatni, hát tudjuk is, hogy az álom szerkesztési nyelvet szoktuk rá a szürrealizmus, hogy mint az álomban úgy fest például a festőművész, hogy úgy rak össze dolgokat, hogy mindjárt következnek a törvények, mert nem ám csak összedobál, nem ilyen juxtapozíció van, hogy csak úgy fogom és dolgokat csak úgy magától egymásra dobálok, szigorú, emocionális logika, szerkesztési logika szerint rakja össze a képeket, és lesz belőle olyan, ami lehet, hogy a balagyféltekének nem érthető, a tudatos tudatnak nem érthető, de az analógiás szerkesztés tökéletes törvényszerűségei mentén szabályos és pontos, és nem hibázik a jobb agyféltek a szerkesztési logikájával, csak éppen a pszichológika szerint dolgozik, nem az absztrakt logika szerint, tehát ezért érzelmi logikai folyamatok vezérlik, és a szerkesztés a következőképpen néz ki.
És akkor megállunk itt egy pillanatra, hogy befejezzem azt a gondolatot, hogy ugye nem építettük föl magát az életet, de ha az életet a maga teljességébe, az összes érzékszervi csatornán itt felépítettük volna, akkor kaptunk volna egy szimbólumot, egy sűrítményt, amiben természetesen mindenkinek esetleg más és más lenne ez a szimbólum, amit megalkotott, és itt tudok arra rávilágítani, hogy ezek a képi áttételek, ezek a sűrítmények, a szimbólumok, mint hogy jelentés sűrítmények, ezért egyedileg változók. És itt, mint már mondtam, a képeknek letesszük a voksot, amellett, hogy pszichológiailag noha van anagogikus jelentése, egy kultúra számára közmegegyezésesen kialakított jelentése, ezen belül és ez alatt minden egyes képnek, még a nagy és alapvető interkulturális szimbólumok esetén is, föld, víz, tűz, levegő, ugye ezek a nagy ős szimbólumok, még itt is megvan az egyéni jelentés lefűződése, ami mibe gyökerezik, ami személyes érzelmi tapasztalat anyagunkban, ami séma rendszerünkben mit raktunk be, mit sűrítettünk tapasztalat gyanánt a lelki rendszerünkbe. És most van a pillanat, hogy már rátérhetünk arra, hogy lényegében az összes álomelemzési mód, amikor még semmit se tudtak arról, hogy jobb agyfélteke, bal agyfélteke, speciális funkciói az agyféltekének, testi folyamatok, és erről az összefüggésrendszerről nem is tudtak, a tudományos, idézőjelben, tudományos közelítés, hogy az álmok értelmesek, az álmoknak jelentése van, az álmok üzennek valamit, két nagy rendszert kell mindenképpen felvázolnom, olyan rendszereket, amelyek hasonlítanak is, meg el is térnek egymástól, az eredeti magának Sigmund Freudnak az álom elemzési rendszere, amelyben azt mondja, manifest álom gondolat, ugye? Ugye, és hogy mi lesz belőle? Mert van egy álom gondolatom, ugye, milyen valami gondolatot beviszek. De nem tudom elmondani szavakban, tehát mit fogok tenni vele? Átteszem képbe, és így lesz belőle egy áttételes képi kifejeződés, tehát itt vagyok az álom területén, azt mondja, átteszem képbe, képi folyamatok, és a képszerkesztés törvényei szerint. Na most ő maga tapasztalatilag mit állapított meg 1900-ban, azért is nevező kopernikuszi fordulatnak az álomfejtés, Traumdeutung megjelenését, mert ott írja le ebben a könyvében, hogy lényegében a gondolatnak az átkerülése és a képi kifejeződése maga az álom úgy, hogy bizonyos törvényszerűségek érvényesülnek, sűrítés, áttolás, dramatizálás, megfordítás és másodlagos megmunkálás, mint a jobb kezem öt ujja. Ez az öt törvényszerűség az, ami érvényesül. Kép tudat szerkeszt a képtudatnak, más a logikája, mint a tudatos tudatnak, analógiás képekkel tud csak mahinálni, és hogy szerkeszt a képekkel? Úgy, hogy a képek mindig jelentések. Képek egyenlő jelentések. Mit mondtunk? Analógiás gondolkodás annyi, mint hasonló érzelmi jelentésű képeknek az egymás összerakása, összekapcsolása, sok-sok-sok van belőle, és lesz egy szimbólumunk. Egy vagy száz, minden kép egyéni jelentések sűrítményeként csapódik föl. Tudjuk, hogy a szimbólum az eleve ezt is jelenti, hogy összerakom, összerakni, és összeszedni, és így megszerkeszteni, lényegében ez az összeillesztés az, ami a szimbólum eredeti jelentésében benne van. Mi az, hogy sűrítés? Hogyan tudok én sűríteni? Hogy mi mindent teszek bele, és egyetlen képben hogyan tud föltűnni? Például látszólag a balagyfélteke számára nevetségesen idétlen képen hogy tud megjelenni valami olyan, ami mindig tudjuk azt, és ha tudjuk, akkor sejthetjük is, hogyha utána keresünk, hogy a jelentésében ott lesz a közösség. Például azt mondja az egyik páciens az álmában, megjelent nagyanyám, és a nagyanyám állt, mint kapuőr, és rajta volt az anyám szoknyája, és hogy került, hogy mi az, hogy kapuőr, meg hogy ott van, és nem enged be se kisebe, mi ez, és szóval, hogy nem érti az álmát. Jól van. Ez egy sűrítmény. De ha tudjuk, hogy sűrítés van benne, akkor tudjuk, hogy sok mindenki van abban benne. Nem csak azért, mert rajta van az anya szoknyája, nem csak azért, mert kapuőr, hogy tartoznak ezek össze. És itt jön az, ami már számunkra evidencia, hogy
Sigmund Freud azt mondta, szabad asszociáció. Na akkor, hát egy jelentés, ugye, aminek van egy konnotációja, ezt is tudjuk már, hogy egy jelentés felője, hogy nekem mit jelent ez? Hát mit jelent? A kapuőrről ugyan mi jut az eszébe? Ugyan mi? És akkor rögtön valamilyen, hát olyan, aki akadályoz, hogy kimenni, bejönni, hát kapuőr. Hát erről valami ilyesmi. Jó, és a nagymama, hát a nagymamával milyen is a kapcsolat? És hát ő a zsandár otthon, és ő az, aki a leginkább meghatározza a dolgokat, és hát sajnos így az anyuka pedig, mint elmondja, számára, ez természetesen ezek nem objektív tények, hanem szubjektív jelentések, ahogy ő gondolja. Az anyuka meg olyan, aki mindig a nagymama szoknyájába fogózva, szóval, hogy fogja a nagymama szoknyát most is, mint a kisgyerek, és engedelmes az öreg asszonynak engedelmes, vagy az idős nőnek engedelmes, és neki meg speciál elég nehéz viszonya van a családdal, elsősorban az őt szabályozókkal, mert ő meg szeret mostanság úgy szabadon, és időkorlát nélkül ide elmenni, oda elmenni, de ő akadályozva van. Na, a sűrítményben hogy jelent meg? Hogy a kapuőr is benne volt, minden zsandár, aki engem megakadályoz abban, hogy elmenjen. Az anyám is, aki ma is a nagymama szoknyáját fogja, és rajta is van ugye a szoknya, és így tovább. Szóval így sűrítődnek a jelentések. Itt mindig jelentések sűrítményében kell gondolkodni, azonos érzelmi jelentéseknek a sűrítményében. Na mi az, hogy áttolás? Áthelyezés. Valaminek az áthelyezése valamilyen érzésnek, valakiről, valakire, valamiről, valamire. Áttolás, ez maga egy lélektani mechanizmus, így neveztek a klasszikus pszichoanalízis, áthelyezés. Hát milyen áthelyezés lehet? Hát akkor mondok egy ilyen kicsit furcsa dolgot, ami egy lapulevél, ami rettenetet vált ki valakiben, lapulevél, tudjuk, milyen nagy útmenti lapulevél, rettenetet vált ki valakiben, és az álmában úgy jelenik meg a lapulevél, hogy egy borzalom a közelébe nem szabad menni a lapulevélnek. Aha, hát honnan? Mi az? Mit jelent az a lapulevél? Szabad asszociáció, mi bomlik ki? Honnan jön az a feszültség, ami erre a szerencsétlen ártatlan lapulevélre így rámegy? És kiderül, hogy abban a faluban, ahol az illető élt, és ahol persze vannak árkok, lapulevelek, erdők, mit tudom én, mi minden természet, ott nagy baj történt, ez egy fiatal nő, akiről szó van, mi történt az egyik árok parton, valakit sajnos megerőszakoltak. Nagy baj történt. Hol történt ez? Ott, ahol volt egy kis híd, és ahogyan le, szóval, hogy ott lapulevelek, meg mindenféle volt. Szóval ugye a lapulevél, mint fenyegető momentum jelenik meg, hogy micsoda szexuális inzultustól volna fenyegetett. És itt jön be, amit már most muszáj letenne, mert ugye a freudi tételekben az is benne van, hogy az álom rejtett vágy teljesítője. Kifejezően milyen vágy teljesül ebbe? Hogy retteg, a lapulevéltől retteg, és mint félelmitárd megjelenik a lapulevél, és közben meg olyan asszociációi vannak, amiket elmond, hogy milyen borzalmak történtek, és ez kapcsolódik a lapulevélhez. Hát mitől fél ő? És még egy-két kört futunk, és már ott is van, hogy a vágyaknak mi van a mélyén? Hát, hogy lenne már valaki. Valaki, aki valahogy elkap, bocsánat, hát most ezt így a lelki életben kell gondolkodnunk, és nem valamiféle emelkedett intellektuális magaslaton, hanem a vágyaknak azon szintjén, ahol a dolgoknak igenis van verejtékszaga, van testszag, és van mindenféle. És a vágyakozó lihegés különbözőképpen jelenik meg a lélekben, és nem olyan fésülten, mint a balagyfélteke üzenetei. Hogy kerül át az áttételek, de hát egy sokkal nyilvánvalóbb áttételt is igaz, a mindennapi életünk tele van áttételekkel, hogy valamit valakiről áthelyezünk valaki másra. Hát csak gondoljanak már arra az áttételre, amiben minden nap beleakadunk, hogy fölbosszantanak engem a munkahelyen, vagy bárhol, ahol fésülten kell viselkedni, na nem lehet, ott nem mehetek a saját színvonalam alá, és akkor ilyen töltött feszültséggel hazamegyek, és akkor ott kiremegy a feszültség, átteszem arra, aki ártatlan, tudom, hogy úgyse üt vissza, vagy ha igen, már úgy is megszokta, hogy olyan vagyok, amilyen, és elviseli. Tehát nincs nagy retorzióra, nem kell tartanom túl nagy retorziótól, áttettem a feszültséget. Az ilyen áttologatások, áttételek a mindennapi életben is érvényesülnek,
És hát az áttételeknek az egyik jellegzetessége az, hogy például bizonyos teljesen ártalmatlan tárgyak kapnak olyan jelentést, ami az áttétel révén egészen sajátossá válik, hagy említsem annak a pincérfiúnak az esetét, akinél hát erekciós problémák voltak, és teljesen kétségbe esett, mert hát ugye a kritikus helyzetben nem mentek a dolgok. És nagyon fontos volt neki az az érzelmi kapcsolat. És amikor közelítettünk a témához, akkor rögtön olyan vegetatív tünetei alakultak ki, hogy ezen a nyelven egyáltalán látszott, hogy nem nagyon tudunk kommunikálni, hát akkor vegyük elő a jobb agyfélteke virágos szék nyelvét, a szó szoros értelmében a virágnyelvet, mert ez az áttételek nyelve a virágnyelv, és akkor el, ugye nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek, hogyan virágnyelven. Van egy olyan, hogy virágpróba tényleg van, az imaginatív, tehát a képekkel dolgozó, jobb agyféltekei folyamatokra építő pszichoterápiában például képekkel dolgozunk. Jó, hát akkor nézzük meg, csak ilyen ártalmatlan, és most tényleg csak dióhéjban tudom elmondani ezt, hogy a jobb agyféltek a képtudat mennyire zseniális, nagyon okos, és hogy milyen módon azáltal, hogy olyan jóba van a testtel, hát egy húron pendülnek. Ha fönn a kép mozdul, lenn a testben minden szolgai módon utánkövetésre kerül. Ha akarja, ha nem akarja, a test megteszi azt, amit a kép valahogy vagy a képtudat dirigál. Szóval, hát képzeljünk már el egy tulipánt, kértem, hát el tudnak képzelni egy tulipánt. Hát csak azért, hogy majd fogunk tudni imaginatív úton dolgozni, hogy már ne bántsam ezzel a fájdalommal, ami úgyis olyan nagy. Nagy sérelem, hát ne piszkáljuk a tudatos szinten, majd egy kicsit lejjebb egy fokkal. Na hát erre a fiú azt mondja, igen, el tudok képzelni egy tulipánt. Hát hol? Egy vázába? És hát mégis milyen is? Hát olyan, hogy hát ha megfogja összes érzékszervi csatornán, megcsiklandozzuk, hogy csak tapasztalja, hogyan? Hogy szagolja meg, hogy fogja meg, hogy érintse meg, hogy vegye ki, hogy lépjen vele akcióba, és így tovább. Jó. Kiveszi a tulipánt a vázába, és azt mondja, hogy az a baja ennek a tulipánnak, hogy nem elég erős a szára. És az még, ha megfogja a szárát, az a végén, valahogy, ahogy már kicsit a vége elázott, a végén van egy luk, és abból olyan nyálkás dolog jön ki, és az valahogy olyan nagyon gusztustalan is. Nem? Jól van, jól van. Mit kellene tenni? Na most ezt, de kövessük ezt a képi gondolkodást és a képi logikát, mert ilyen logikával dolgozik, ami jobb agyféltekénk, a képtudatunk, a képek szerkesztő folyamat. Szóval áttételekben. Már tudjuk, ez egy áttétel. Gondolom, mindnyájan képbe vagyunk, ahogy mondani szokás, hogy miről van szó. És akkor a tulipánnak milyen műveleteit gondoltuk mi el. Kettő darab ülésen történt meg a nagy varázslat. Ő legalábbis azt mondta, hogy ez nagy varázslat. De hát, ugye mi történt? Mire van szüksége ennek a tulipánnak? Mert hát ugye nyeklik-nyaklik, és a folyadék az nem nagyon kellemetes, ahogyan. Jó, rendben van. Mire van szüksége? És akkor elmondta, hogy mire van szüksége. Hát erről gondoskodni kell. Eleve, és akkor elmondta, milyen vázába helyezzem, mindent megcsinált, képzelt. Jól van, hát el tudná képzelni el. Jó, és akkor tegye abba a vázába, fogja meg, a végében mit kell tenni, hogy ugye olyan tetszetős legyen, és kitalálta a következőt, hogy azt a tapasztalata mondta, mert azt neki már a nagymamája mondta, hogy mikor egy virágkókat, akkor úsztatni kell a vízen, és így lebegtetni, és alányulni, és így lebegtetni. És akkor így, tehát lebegtette a vízen, hogy meg... Tehát új erőre kapjon a tulipánja. És a lépéseket nem mondom el, hogy ő mit talált ki. Mindvégig fogalma se volt róla, hogy ő milyen hasznos terápiás műveleteket folytat, amiben a test minden üzenetet egy az egyben ért és vesz, hogy az ő tulipánja majd hogy kapja vissza a délszeg alakját, ahol minden rendbe megy, és nem ideje korán történik meg azoknak a cseppeknek a megjelenése a szár végén. És rendeződött ez a abszolút pszichés szempontból ugye gátlássangsúlyú tünetképződés, ami a helyzet riadalma által előállt, ami egyáltalában nem egy ritka esemény az életben, és ami nagyon könnyen meg szokott oldódni, ha megfelelően gondolszuk, mint a tulipánt. Most csak egy példa, az áttételre hoztam példának, tehát ugye sűrítünk, áttolunk, szimbolizálunk. Persze szimbolizálunk, a nyelvünk is teles-tele van szimbólumokkal, és mik ezek a szimbólumok, így is nevezik őket, hogy szimbólumok. Hát amikor mi egy hasonlattal fejezünk ki egy
úgy fáj a szívem, mint, hát hogy fáj? Na fejezzük be a mondatot, úgy fáj, mint. És természetesen összetörik a szívemet. Hát tudjuk, hogy nem az a konkrét jelentés, hogy beteszik a mozsárba, hát mind tudjuk. És ezért az ilyen áttételes jelentésekben, igen, de a test maga hogyan érzékel? A testi folyamatokban van egy konkretizáló hajlam. A test a maga konkretizáló nyelvén, például, hogy összezúzni a szívet, vagy megsanyargatni a szívet, hát szívzűrök, hát a szív az olyan fajta pszichés hátterű problémákban, ahol például ugye a szívnek tünetei vannak, de nem beteg a szerv. Hát a szomatofon zavarok, most remek előadások hangzottak a szomatofon zavarokról itt a szinapszis keretében is, hogy a szomatofon zavarokban is a test áttesz, a saját nyelvén elmondja az, ami lényegében a léleknek a panosza, csak nem a lelki csatornákon szellőzködik, hanem a testnek a folyosóin, és ezt egy Max Schur nevű nagyon jeles pszichoanalitikus reszomatizációnak mondta, vagyis a testnek a nyelve lesz a beszédes, az üzenő nyelv. Ha nem mondja el a tudatos tudat, ami tud beszélni, az nem mondja. Ha a kép tudat az álomban nem tudja rendesen kifejezni, mi az, ami kifejezi? Majd ott van még mindig a testünk, amelyik még annyira engedelmes, és mindent szépen kifejez a maga nyelvén. Már most az összes csatorna, összes működésmód itt áll előttünk, és ezért tudjuk, sűrítés, áttolás, dramatizálás, a szimbolizálás, ez a szimbolizálás, és a másodlagos megmunkálás. Miután egy-egy feszültség a maga nyelvén átkerült ugye valamilyen képbe, értelmes forgatókönyvet csinál, szerkesztő munkát végez, a képtudat, és így lesz belőle aztán egy olyan látszólag értelmes sztori, néha egyáltalán nem értelmes, hanem szanaszét, de valami sztori, amitől lesz az álomnak egy valamilyen története, amit el tudunk mesélni, hogy ez így történt, úgy történt, és így tovább. Na most ugye azt mondja Freud, mit is kell tenni az álommal? Az álom, miután annak a gondolatnak a képi áttevődése, és hogy elmondja az elmondhatatlant, vagy el nem mondottat, nézzük meg, hogy milyen sűrítéseket, áttolásokat, dramatizációkat, megfordításokat, másodlagos megmunkálásokat fedezhetünk fel benne, és szétszedi az álmot, ez az álom elemzés, szétszedi legjelentősebb, érzelmileg legjelentősebb, mi a kiemelkedő, mi a legjelentősebb ebben, és ahhoz akkor szabad asszociációt. És így kiütögessük be a konnotációkat, és majd összeérnek a jelentések, és egyszer csak megjelenik, kiről van szó, miről van szó, mi ez az álom, mit akar elmondani, mit akar üzenni, és hogy esetleg hát milyen vágynak a kifejeződése. És hát tudjuk, hogy milyen gondba volt először Freud, hogy a nagyon súlyosan minket kínzó, szorongásos álmokkal mit is kezdjen, hogy ez hogy fér bele abba a képbe, hogy a vágynak, ugye az, ennek az alapképletnek, amit most csúnyán mondok el, éhes disznó makkal álmodik. Ugye ennek a bizonyos, hogy a vágy teljesítő, hogy az álom az vágynak a teljesítése, és valahogy mégis szellőzködik a vágy, amelyik le van tiltva a tudatos tudat számára, és nem mondhatom el, de mégiscsak valahogy a feszültsége meg tud jelenni a képekben, na és mi van a szorongásos álmokkal? És akkor rámutatott arra, amit mind tudunk, hogy így van, hogy mindenfajta traumatikus tapasztalás olyan feszültség tömeget tart fenn, amit szinte azt mondhatjuk, hogy az ismétlődő álmok, a szorongásos álmok törölnek a maguk módján újra és újra, megélem azt az élmény illetre, a hozzátartozó feszültséget, és a képi áttétellel mindig egy kicsit leszedek belőle, vagy maga a képi áttétel, bármilyen drámai is az átélés, egy csomó feszültséget, amit behoztam, szépen elszelel, kiszellőztet, ventilációt segít, és természetesen sokszor katartikus megoldásokat is hozhat. Nem tudok most a Freudiba hosszasabban elidőzni, és ezért bocsánatot kérek, mert muszáj Jungot, aki zseniális volt. Freud azt mondta, valamit nem akar a tudat elfogadni, nem akar, és ezért valamit elfojt, elhárít, és majd azt fog így megjelenni képileg. Jung azt mondja, nem erről van szó. Arról van szó, hogy amint, amilyen szinten bennünk éppen az adott helyzettel, dologgal kapcsolatos, sokszor tisztázatlan és kaotikus és bizonytalan állapot fönnáll,
ugyanazon a kifejezési szinten tudjuk megjeleníteni. Nem tudjuk elég fésülten, összeszedetten elmondani, nem tudjuk kifejezni. Jó volna, ha tudnánk, nem tudjuk, de a lelki élet gazdaságosan működik, és elmondjuk azon a szimbólum, a kép, azon a kifejezési szinten mondja el a dolgokat, és fejezi ki, nem álcáz, nem eltakar, nem bújtat, és nem kerülő utas, mint ahogyan ugye Freud mondta, nem. Azt mondja el, ahol tart a dologgal. Hát ha még csak ott tart, hogy így tudja elmondani, akkor így mondja el. Elvégre, ha belegondolunk, most újra visszatérek a jobb agyféltek összes lehetőségére. Hát valamit úgy is el tudok mondani, hogy néma játékban. Hogy például kifejezem, motorosan, mozgásosan, nem tudom kifejezni, hát dehogy is nem. De azon a nyelven is el tudom mondani, jaj, félek, és így tovább. Szóval mindenfajta csatorna, és így a kép csatorna is ki tud fejezni. És így az álom maga elbeszél, elmond, és ráadásul annyira elmond, hogy kettős funkciót tölt be, hogy szól az álmodóról is mindig, az a kép, ami az álomba vagy, az te is vagy. Meg az a fontos kapcsolat is. Freud azt mondta, csak az a fontos kapcsolat, csak a másik. Mindig meg a viszonyról szól. Jung azt mondja, ne, te vagy, te. És hát akkor hogy lehetek én magam az álmodó abban a képben, amit álmodom? És akkor most, mint hogy nem tudom fejből elmondani, de Babicsnak van egy nagyon szép sora, amit ide hoztam, hogy hogy is van ez. Hát a költők, ugye, akik ezen a bizonyos jobbagyféltekei nyelven csodálatosan tudnak üzenni. Álmodtam én is az álom én magam voltam, kertben bolyongtam, és én magam voltam a kert. Szóval ez az a bizonyos alanyi, ezt én szebben elmondani nem tudom. Ez az, amikor alanyi is, tehát én magam is vagyok az álomkép, meg ugyanakkor a fontos kapcsolatokat is megjeleníti, és ezt egy egyszerű álomtörténetben el tudom mondani, hogy ez körülbelül hogy néz neki, és ezt természetesen Jungtól veszem a példát, mert akkor a klasszikus úton mondom el. Adva van egy nő páciense, aki egy órán hozza a következő álmot, ő át akar kelni egy patakon, nem talál hidat, átjárót, és hát egy valahogy mégiscsak egy gázolót keres, ahol lekeskenyebb a patak, hogy ott átkeljen, be is lép a vízbe, hideg a víz, és úgy egyszer csak érzi, hogy egy rák a vízbe belecsíp a sarkába. És hát nagyon megretten ennek ellenére megy és át kell a patakon. Na, miről szól ez? Hát első közelítésre ugye azt mondja nekünk a tudatos tudat, tehát egy történet egy gázlón átkelésről, szó sincs róla. És mi van mögötte? A képek, szimbólumok valamiről szólnak, valamit kifejeznek. Erre azt mondja Jung, persze lehet szabad asszociálni is, lehet. A szabad asszociáció olyan, mint mikor horgolok, és egyik szem a másikba, és akkor egyik a másikba, és így tovább. És az amplifikáció pedig, amire ő rámutatott, milyen fontos, az meg olyan, hogy adva van maga a dolog, és akkor na, mi jut róla eszembe, és visszatérek újra a dologhoz, mint a csillag, olyat szerkeztek. És akkor megint hívom a kulcsszót, vagy az alap, fontos a rák. Hát itt egy kulcsszó lesz a rák. Mit jelent ez a rák? És akkor ugye vissza-vissza öltögetek hozzá, miután begyűjtöttem, látom még mennyim, 10 percem van, hát ami belefér, azt fogom elmondani. Szóval ugye az öltögető, az amplifikáció abban különbözik a szabad asszociációtól, hogy egy csillag minta, mindig visszatérek a központihoz, és ahhoz gyűjtöm be, de a legtávolabbi kultúrtörténetileg, vagy egyszerűen mitológiailag, vagy a mese és monda világban, bármi, ami eszembe jut, azzal kapcsolatban, amire asszociálok, amivel foglalkozom. Szóval a rák akkor ő saját maga is, meg a rák valaki más is, például. Csak egy elemet emelnék ki, mert az átkelés is külön ügy, amit gyönyörűen, most nem fogom tudni elmondani az átkelést ebben az álomelemzésben, de a bevezetés a tudattalan pszichológiájába című könyvet figyelmükbe ajánlom, nagyon szórakoztató, hogy le van írva, hogy az átkelés rítusok, az átkelés maga mit jelent, tranzíció, átmenetek, megváltoztatni az életet, újba kezdeni, és így tovább, majd elolvassák. De most a rákot azért elmondom, mert a rák, hogy ő maga a rák, igen, mert a rákról azt asszociálja saját személyét illetően, hogy igenis el van akadva, meg van fogva, mint ahogy a rák belecsípett a lábába, vagy nem engedi, ő úgy érzi, meg van fogva, és nem tud bizonyos dolgon tovább lépni, és nem megy, nem tud előre haladni önmagában, tehát az akadály ott van, ő maga benne van az akadály.
És akkor tárgyi szempontból mit jelent a rák? Egy nagyon fontos barátnője rákbetegségben megbetegedett. És így aztán az a fontos barátnő az, akivel egy olyan meghitt érzelmi kapcsolatban van, ami annyi konfliktus szült már, hogy olykor egymás haját tépik, idézőjelbe persze, de ilyen se veled, se nélküled barátnői viszonyban vannak, és ez a viszony tökéletesen lemintázza az édesanyjával való viszonyát, akivel viszont ő együtt él. Többet most nem tudok erről mondani, de a jelentésmező azonnal kinyílt, és így ő maga is, alanyi értelmezés, a fontos személyek is, ugye a tárgyi értelmezés, mind a kettő benne van az álomban, és azt mondja Jung még e fölött, hogy az álom prospektív jellegű előremutató. És ezért, hogyha például írjuk rendesen az álmainkat, akkor álomfüzérek és visszatérő motívumok lesznek, és ezek oly fontos üzenetek, amely miért fontos üzenetek? Ki tudhat a zsigerekről többet, hogy ott mi van én bennemben, mint a jobb agyféltekén? Ki tudhat többet, mint az érzelmi tudatom, amelyik egy húron pendül, és amikor egy kolitis ulcerózás beteg például jön és egy olyan álomról számol be, ahol egy különleges kertben időzött el, és ott szemlélgette a vasrácsot, csak az volt a furcsa, hogy nagyon kicsike volt az a kert. És a vasrácsos, ez a díszes vasrácsos kerítése a kertnek, de nem mondta ki azt, hogy sír, de implikáltan benne érezhető, tehát a vasrácsos kerítés feszültséget keltett benne, hogy ilyen kicsi kert, nem jó egy ilyen kicsi kert, ennyit az álomról. És Jung azt mondja, nézzük meg, hogy ez mit fed, és csak szeretném elmondani a saját tapasztalatanyagomból, egy hozzám belgyógyász által irányított páciensről van szó, akinél ezt követően elküldtem a belgyógyászhoz, hogy nagyon kérem csináltasson olyan kolonvizsgálatot, colitis ulcerosa, ugye tudjuk mi, vérző vastagbélgyulladás, nézesse csak meg, hogy miről van szó. És csak ugyan halálos fenyegetésben volt. Ki tudta? Ki tudta? Az álma tudta. Honnan tudta? Onnan, hogyha mi ebbe a marionettes viszonyba belegondolunk, persze, hogy többet tud a zsigerekről, az érzelmi tudat, és nem tudja elmondani, mert hogy mondja el? Csak úgy tudja elmondani, ha van egy földolgozási út, a tudatos tudat, a jobb agyféltek és a test, ami három nagy rendszerünk között. És ha ezt az átjárhatóságot megértjük, hogy úgy kell tudni a belvilágban is közlekedni ezeken a belső utakon, és pont az álom elemzés tanít meg arra, hogy becsüld meg a saját képi világodat, a saját érzelmi jelentéseidet, dolgozzál vele, tegyél már föl kérdést magadnak, mit jelent nekem ez? És végül Jung azt mondja, és én ilyen szempontból nagyon elkötelezett vagyok, én is így használom az álomelemzésbe. Mondd, ez az álom milyen összefüggésben van a te életeddel? Milyen összefüggésben van? Mit üzenne? Mi az üzenete a számodra? És még nagyban egészében is nagyon sokszor olyan megvilágosodások, olyan fények villannak föl, megértési összefüggések jönnek létre, de tudjuk miért, mert a tudatos tudatot összekötöttük az emocionális tudattal, amely testvéri, sőt anyagyerek kapcsolatban van a zsigereinkkel, szerveinkkel, egész lényünkkel, a belvilággal. Mondanom sem kell, hogy ugyanezeken az utakon kell tudni iskolázottan közlekedni. És az egyik rögeszmém, pozitív rögeszme a pozitív elmebajban, ugye hát ez, hogy elmebaj, csak hogy nagyon elkötelezett vagyok, ez erről szól, hogy mindannyiunknak meg kell tanulni nem csak örökké a külvilágot, már a Marsra eljutunk, meg világrendszereket fölismerünk, mit tudunk a belvilágról. Csak jaj az út lélektől lélekig köztünk a roppant jeges űr, küldözzük a szem csügget sugarát, és köztünk a roppant jeges űr lakik, mint Juhász Gyula mondja a Lélektől Lélekig című versében. Szóval tanuljuk meg a belvilágot, és ez üzenet egy álomról beszélni és álomelemzésről beszélni nem egyszerűen annyi, hogy most beszélünk arról, hogy képtudat, meg hogy kerül át képbe a feszültség, meg mit csinál a zsigereke, hanem egyszerűen lélektani kultúra, hogy fölismerjük végre, és nem tudom, hogy ebben a fogyasztói kultúrában nem végszava-e már ez az üzenet mindannyiunk felé annak a parancsnak, hogy ne csak kint közlekedjünk a külvilágban, tanuljuk meg a belvilág útjain való közlekedést, és erre a legjobb iskola például, hogyha az álomelemzést megtanuljuk. De ha például, és akkor most csak így kitekintésképp, tudom, hogy már nincs időm, kitekintésképpen, hogy például
Ugye három rendszerről beszéltünk. Tudatos tudat, vagy elvont, racionális gondolkodás, képtudat, emocionális gondolkodás és a test. Na akkor például induljunk a test felől. Például azt mondja Parádi József, hogy ő például az álom, nem tudom, hogy így csinálod, de csak gondolom, például ő azt mondja, hogy milyen érzéseid voltak például az álomban, amikor azt álmodja például, most mondok egy konkrét álmot, a kő. Nyom engem egy hatalmas kő. És annyira nyom és borzalmas ez, ezt álmodja, és hát meg fogok halni. De az akkor hiattal fölébred. Jól van, akkor most az a kő. Te vagy a kő, meg a másik a kő, jön a pszichodráma, akkor nézzük már meg, csináljuk meg. Legyél te a kő, meg legyél te az, akit agyon nyom a kő, és akkor minden szerepben megpróbálja magát, milyen érzéseket kelt ez. Speciál ez konkrétan egy olyan pszichodráma álomjáték, ahol mi az, hogy játék? Eszméljünk, hogy ugyanazon a gondolkodási szinten a mintha tudatnak a lebegtető bizonytalanságán dolgozik, mint ahogy a képek, a képtudat is. Hát a képtudat se a szimbólum, se realitás, csak olyan mintha. Olyan mintha. És ez az as if, as of, olyan mintha. Ez a mintha tudat, ez a surplus reality, ez a furcsa valóság, amelyikről mind tudjuk, hogy nem az igazi valóság, és mégis ebbe a lebegtetett álomvalóságba borzasztó sok fontos dolog derül ki. Bemegyek, és én vagyok a kő, normális vagyok, tudom, hogy nem kő vagyok, de én ott akkor kő vagyok. Mert azt játszom, hogy rátelepszem valakire teljes súlyommal. Ebből az álomból kiderült egy olyan összefüggés, ahogyan nem értette persze az álmát, ez szorongásos álom volt, nem értette a játékos először az álmát, majd pedig miután így bement a szerepbe, rájött arra, hogy az édesanyjával való, aki már meghalt, elintézetlen bűntudati feszültsége az, amit ez a kő és ez az egész szituáció szimbolizált, de sokkal több jelentés bomlott ki belőle olyannyira, hogy utána egy olyan nagy katartikus fölszabadulás, ráeszmélés és egy olyan boldog megkönnyebb ülés lett úrrá az élményvilágán, hogy úgy érezte most valamitől, ami ekkora súly volt, megszabadulhatott. Mert lejátszotta. Mert ugye milyen csatorna? Kineszthéziás csatorna. Csak úgy tegyünk, mintha. Játszunk már úgy. Csináljuk meg úgy. Az egész álomtudati nyelv maga akármilyen csatornán elzenélem. Hát ez a zeneterápia lényege. Elmuzsikálom, eljátszom, kifejezem, eldalolom, letáncolom. Mert minden csatorna ebben. És szerencsére a pszichodráma egy csodálatos műfaj, mert minden csatornát tudunk használni, mert ha kell, akkor kiabálhatok, és senki nem ró meg, hogyha nagyot ordítok, mert különben tilos volna. De így szabad, mert ez a mintha tudat birodalma. Lejátszhatom. Ez az álomelemzésnek az a király útja, ami a dramatikus elemzés. És még egyet szeretnék mondani, a testből. Kiindulhatunk úgy is a testből, hogy mondjuk valaki azt álmodja, hogy beszorult egy csőbe, és úgy annyira egy ilyen csőjáratba beszorult, és hát annyira szorongató érzés volt, hogy úgy érezte, hogy ott fog meghalni. Szóval induljunk csak el ebből hogy a csőbe beszorulva. Szóval mi az, hogy cső, mit jelent ez, tehát asszociációk lett, de miből indulhatunk el, ha az érzések felől megyünk? Milyen érzés volt ez? Hogy érezte? Milyen ez az érzés? Miről szól ez az érzés? Itt vagyunk Chandlin fókuszolásánál, vagyis testi folyamatokon keresztül eljutni a test üzenete, a test üzen, eljutni a jelentés, érzelmi jelentés szintig. Mi az érzelmi jelentés szint? Hogy csőbe vagyok húzva, meg be vagyok szorulva. Hát ezek annyira nyilvánvalóak így első közelítésre is, de én nem tudhatom, hogy őt kihúzta csőbe, és nem tudhatom, hogy miért van beszorulva, de szerencsére ő mindent tud. És ezért a klienseink okosak, mint a nap, szorgosan tudnak dolgozni ezeken az utakon. Még eddig az volt a tapasztalatom, hogy élvezettel lehet az álomelemzést folytatni. Nem volt többre lehetőségem, túlbeszéltem az időt. Ez nagyon nagy modortalanság ilyen helyzetben, hogy nem tartom a határokat. Bocsánat érte, de legalább ennyi dióhéjban el tudtam mondani. Ha valaki az álomelemzés világa felé tart, akkor az intrapszi és a belső lelki világ felé tart, és higgyék el nekem, a belső utak még sokkal összetettebbek, még hatalmasabb világ az, ami benn van, és ráadásul nagyon érdekes, és ezeken az utakon kalandozni mindig nagyon nagy haszonnal jár. Mindenkit erre biztatok. Írja, tanulja meg az álomelemzést, és dolgozzon az álmaival. Mindenki álmodik, aki szentül esküszik, hogy ő soha, az bemegy szépen alváslaborba,
és mikor remfázisban van, fölébresztjük, és elmondja az álmait. Vagyis, hogy egyszerűen van, aki nem emlékszik az álmaira, attól még ugyanúgy álmodik, és ökonomikusan földolgozza a feszültségeit. Annyira az álom, annyit álmodunk, és olyanképpen, hogy csak éppen annyi feszültséget dolgozzon föl a lelkirendszer, hogy ne bolonduljunk meg. Ez most így kicsit élesen hangzott, de tudjuk, hogy ha nem hagynak minket álmodni, akkor a lelkirendszer összeomlik. Olyan zavarodottsági állapotok jönnek létre, kóros gondolkodás, pszichotikus, tehát az elme zavarra utaló jegyek alakulnak ki. Vagyis az álom segít nekünk abban, hogy annyi feszültséget elaboráljunk, dolgozzunk föl, tegyünk át képbe, történetekbe és így tovább, hogy a maradékkal már egészségkárosodás nélkül meg tudunk küzdeni és boldogulunk. Nagyon sajnálom, hogyha vágyik rá, hogy emlékezzen az álmaira, és mégse, ha van ilyen, akkor Mérei Ferencre szeretnék utalni, az én nagyszerű tanítómesteremre, aki egyszerűen azt tette a börtönben, mint ezt tudják. Nagyon szeretett volna az álom a társas mezőben, milyen jelentősége van a társkapcsolatoknak az álomban, hogy jut kifejezésre, és elhatározta, hogy fölébred, amikor álmodik, és olyan módon, ugye mi az önszuggesztív munkamód? Na, mi az önszuggesztív? Egy pillanat alatt megértjük. Mi történik? Hogy módosult tudatállapotban, vagyis befele kell figyelni. Koncentrálni befelé. Koncentrálni, és ha kellőképp koncentrálunk befelé, a jobb agyfélteke azonnal reagál, és akkor tenni be a gondolatot, hogyan lehetőleg képnyelven fogalmazva, hogy lehet képnyelven, hogy látja magát a pricsen, amint mikor jönnek a kis álomképek, mint ahogy az ilyen képtörténetekben, képregényekben, ugye, hogy jön a kis buborék és benne az üzenet, na így elképzeli, hogy mikor álmodik, fölébred. És így ezt ismételve beprogramozza szinte magát, fölébred álmaira, leírta az álmait, elemezte az álmait, így a börtönben is tudott olyan pszichológiai tanulmányt írni, ami tényleg majdhogy nem világra szóló, hát minden esetre igen jelentős publikációt. Tehát lehet a felébredést és az álmodást olyan módon szabályozni, hogy tudjuk, tehát hogy tudatosan befolyásoljuk, hogy fölébredjünk, ám bár a lelkirendszerben egy olyan belső ökonómia, gazdaságosság működik, ha így van az egész rendszer működése beállítva, hogy nem ébreszt föl, szóval hogy nem tudatosít, elhalványul, eltemeti az álmait, akkor talán hagyjuk a rendszert úgy működni, ahogyan működik, mert akkor más csatornán az a tapasztalat, hogy aki viszont nem emlékszik az álmaira, nem annyira vizuális, például nagyon auditív, ez egy tapasztalati a vizsgálatokon alap, hogy az nagyon auditív, tehát hogy a hangcsatorna sokkal fejlettebb és érzékenyebb, mint a vizuális csatorna, és akkor nagyon érdemes azon, mint egy elaboratív csatornán dolgozni. Például annak érdemes zenélni, annak érdemes, tehát annak van egy csomó olyan útja, amin tudatosan is jobban tud feszültséget elvezetni. Most röviden ennyit tudok mondani válaszképpen, nem baj, ha nem emlékszünk az álmainkra, de ha rászoktatjuk magunkat, majd emlékezni fogunk. Aztán még esetleg. Igen? Igen. A rendszeres altató szedés nem az álommunka elől menekülés-e? Egyszerűen külön téma, amit érdemes lenne ilyen nagyon egyszerűen azzal foglalkozni, hogy elalvási és átalvási zavarok. És csak egyet szeretnék mondani. Sok-sok önelaltató, nem gyógyszeres. A gyógyszeres a konzumkultúra jellegzetessége. Kap be a tablettát, és kész. És mint a Aldous Huxley Szép új világában, szóma, ha mondom, segít a gondon, bekapjuk, és akkor pszichedelikus szerekkel ezzel, azzal módosítjuk a tudatunkat. Én nem vagyok a gyógyszerkultúra híve, nem is lennék igazán pszichológus, szóval én a természetes utakat kedvelem, és szeretnék egy módszert a figyelmükbe ajánlani. Túlzás módszernek nevezni technika, vagyis egy fogás, hogy tudjuk elaltatni magunkat. Hogyan? Tudjuk, hogy a tudatos tudatot kár hagyjuk, mert csak begerjeszt, és olyan rengeteg rossz gondolat tömege jön, hogy egy augmentáció, öngerjesztő feszültségfokozás történik, ha hagyom magam csak úgy gondolkodni. Mert jön mindenféle borzadályos asszociáció, a jövő hónap feladatai is ott vannak. Sose fogok elaludni, ha a balagyféltekémre számítok.
Úgyhogy onnan szépen át kell jönni az én megváltó, segítő, anyai, angyali tudatomhoz, és hogy kell dolgozni vele, hogy tanácsos dolgozni vele. Képek, képek. És hogyan? Van-e esetleg arról akár fényképes emléked, bocsánat a tegezésért, akár valamilyen ilyen kellemes visszaemlékezés, töredékes emlék, hogy ki altatott el, ki mondott neked mesét, ki, mikor kicsi voltál. Elég néhány töredékes személyes emlék, de elég az elmesélés is, mert el tudjuk képzelni, ki altatott el, hogy altatott el, mit mondott, mit duruzsolt, és így tovább. Na most jön egy érdekes dolog, hasítás. Azért hasítás, mert elég furcsa, amit most mondok, de tökéletesen megy én magam is ezzel, hogy úgy mondjam, ringatom el magam, hogyan. Hát persze, mikor nagyon feszült vagyok, ott van a feszültség a valahogyféltekénben, én már megyek is át a képtudathoz, előszedem azt a képet, ahol az édesanyám igen sajátosan altatott el engem, részleteket most nem mondok, mindenkinek van saját története, hogy hogyan, és akkor én vagyok a mamám, és azt a kisgyereket, aki én vagyok, voltam ott akkor, ölbeveszem és elringatom. És ki nem szállok a helyzetből, hogy ringatom azt a babát. És mindazt, amit én hallottam édesanyámtól, mondom annak a gyereknek, aki én ott vagyok, követhető, amit mondok. Milyen furcsa, de nagyon jól működik. Nagyon jól működik. Olyan gyorsan elalszunk, minden szülő állíthatja, aki itt kismama, hogy mikor mesélsz a gyereknek, előbb alszol el, és ott killódsz a gyereknek, mondd el újra, mert kezd el előről, de már mi rig alszunk. Vagyis van egy ilyen tökéletesen működő olyan belső program, hál' Istennek, hogy mikor te valakit elringatsz, elaltatsz, akkor magadra nagyon tudsz hatni. És milyen egyszerű, csak úgy, azokon az utakon, ahogyan ez a csodálatos képi emlékezet, élmény emlékezet azonnal hozza, te itt mondod, benn vagy a képbe, és mit csinálnak a zsigerek? Teszik maguktól a dolgukat. Vagyis ellazulnak az izmok, vagyis elszenderedsz, és olyan nyugodt jó álom van tőle, olyan tökéletes, mindenki figyelmébe ajánlom, nem kell nekem semmit elhinni, de ki kell próbálni. Ki kell próbálni. És ha kipróbálták, lehet nálam reklamálni, ha valakinek nem válna be. Igen? A legkifejezettebben, majd minnyájan a nagyon nagy jelentőségű, nagy kihívással járó, vagy szorongással, feszültséggel terhelt helyzetekben, a helyzettel kapcsolatban gyakorta álmodunk, és ezek megváltó feszültség, kanalizációs, elvezető álmok. És hát hányan éltük már meg, hogy érettségi, és ott megbukunk, meg hasonlók. De ezek feszültség, kanalizációk. A kép hihetetlen mennyiségű feszültséget tud fölszívni, fölvenni, elaborálni. Legalább annyit, mint ahogy itt van a kép az egyik oldalon, benne a belvilágban, ott van a játék a másik oldalon, ez ugyanannak a tengelynek a megváltó és nagyon hasznos működési sávja. Úgyhogy csak üdvözöljük szeretettel az ilyen típusú álmainkat is, és amikor fölébredünk, és azt mondjuk, hogy mit álmodtam, örüljünk neki, hú, de sok feszültséget elvitt ez most. Mindjárt jobb nekem tőle, és tényleg jobb. Még nem tudom. Hát biztosan van még sok-sok kérdés, és majd máskor talán. Jó? És köszönöm szépen még egyszer. Mi is köszönjük szépen.
megkérdeztetem, hogy te milyen főszerepet? Nem, én csak a technika stáb tagja vagyok. És mi a feladatod? Hát ezt szeretném én felkideríteni. Ennél vannak sokkal súlyosabb problémák is. Ugye, Karesz? Teljesen így van. Jó arcok vagyunk. Akkor menjünk, nézzük őt, babszi, napszi, sor. Jó napot kívánok! Lehet pár kérdésünk? Egész jó. Megkérdeztetem, hogy önnek is mi a funkciója? Én a ügyeletes villanyszerelő vagyok az épületben. És vannak problémák? Szokott lenni, de nem napközben, főleg az esti időszakban. Értem, és mióta dolgozik itt? Én 97-ben kezdtem ebbe az épületbe. Uh-huh. Hát köszönjük szépen! A szinapszis népe nyugodtan kávézgat, beszélget, társalok, szocializálódnak. Vagyunk az élő könyvtárban, aminek az a funkciója, hogy embereket lehet kivenni, pszichológust, asztrológust, akár BKV ellenőrt is, és most Zoltánnal egy BKV ellenőrrel fogunk riportot készíteni. Üdvözlöm, Zoltán! Először is azt kérdezném, hogy lesz valakiből BKV ellenőr, mert ugye ez nem egy túl népszerű szakma. Sorshoz ezt. Volt valami kiképzés, hogy ilyen pszichológia, mert a Kontroll című filmben volt, hogy ilyen tréningen vesznek persze, részt. Persze. Először van egy pszichológiai dolog, azon át kell menni, és utána van a tanfolyam, ami elég nehéz azért. Sok tömör, száraz anyag. Tehát azért akárki nem mehet ellenőrnek. Persze, ezt el kell végezni. Nem elég stabil, meg erőszemélyiség. Nem is az befolyásolja. De például egy látszívű ember, Itt nem erről van szó. Nem? Hát itt elvállalt a feladat, ezt el kell végezni. Tudása szerint, ahogy ő tudja. Nem mindenki egyforma, ugye hát van, aki több emberrel tud intézkedni, van, aki kevesebb, de ez nem egyforma. Többen vannak, mint tegnap. Dicsekvés kényszer ez a negyedik. Hát olyan hülye még nem született a reklámba, aki azt mondja, hogy hát az enyém elég középszerű ocska termék. Hát lehetett. Na akkor már gyerekeket eltiltották az iskolába járástól, és akkor végül megjött a végeredmény. Amikor ez az úr a leketyeg, akkor még kevesebbet fognak tudni bizonyosan, mint amit eddig tudtak, viszont tele lesznek kétségek. Hát az a kérdés, hogy mit akarok az iskolában, mi a célom? Az-e a célom, hogy a gyereket olyanná tegyem, amit én kigondoltam magam?
magamnak, hogy az a célom, legyél az, aki vagy. Ja, csak racionális világmegértés kevés. Nem hoz eleget. Tehát 3 óra után Popper Péter a könyveit dedikálja a teaházban. Milyen sokan vannak itt beszélgetni öttek, hogy mi? Nagyon tetszik. Színes, szép. Utoljára úgy tudom, hogy 4 évvel ezelőtt voltál. Látsz valami különbséget? Igen, szerintem sokkal inkább közönségcentrikusabb lett az egész. Az egész folyosó olyan hangulatos, meg hibogató az egész, de még előadáson a folyton is kívánkozom bemenni valamire. Igen, voltam, hát kb. Egy olyan 4 évvel ezelőtt, de akkor még a Madács gimnáziumban volt ez a rész. És csak esténként voltam. Látsz valami változást, hogy 4 éve voltál utoljára? Hát igen, sokkal barátságosabb lett szerintem ez az egész, mert hogy itt van ez a nagy tér, és hogy az emberek úgy olyan kontaktusba kerülnek egymással. És szerintem ez nagyon jó. Thank you.
4 évvel ezelőtt, mert megcsináltam. Tudsz a pszinapszisról? Cili, kérdezd meg újra, és néha hossuljon, mert röhögnem.